A Brawl Stars-tól itt a shopban kapunk ingyenes jutalmakat, nézzük meg, mit nyitunk. Először krémeljük is be az 1000 coint, aztán rá is mehetünk a 6 prezentre. Hát eddig egész jó dolgokat kapunk, Max gyűlik, még egy kis kredit. Szuper, még mitik srácok, és kinyitjuk belőle egy bow skint, melyiket? A ho-ho-ho bót. Ez csodálatos, nekem tetszik legalábbis. Megkapjuk mellé persze a pint is azért, miért ne? Aztán szuper, epic, jó, hát egy csodás karácsonyi pin, nem tudom miért karácsonyit kapunk, na de még egy epic, és ebből pörög egy skin, egy ilyen csodálatos Sugar Bomb Dynamite, ez is tetszik, eddig elég jókat nyitunk, jó, és vége is. Szerintem most claimeljük be a Dynamite skint, nagyon valentini, Romantic Dynamite, mellé az 1000 blinget, megadja a pinjét is. Aztán szerintem most claimeljük be a 10 star dropot, nézzük meg, mi jön ki belőle. Super rare, epic, coin, sok coint kapunk, az most jól is jön. Rare, még rare, super rare, epic, na ebből már nyithatunk bármit, jó. Fejlesztő, epic, pin, Byronra, super rare, double R, rare, double R, rare, coin, és akkor most elérkeztünk a 2 hyper droppunkhoz. Nézzük meg, ebből mit nyitunk, remélem valami jót, és a Stu Hypercharge, ez igaz, hogy még nem 11-es, de az nagyon jó Hypercharge. Na akkor ebből vajon mit kapunk? Daryl. Na, ezzel a mai nyitással meg vagyok elégedve.